Mindenkinek van valami olyan ügye, amit szeretne, hogy megváltozna a világban. Van olyan dolog, hogyha akár önkéntesként, pénz nélkül is tevékenykednél érte. Egy olyan dolog, amiért teljes messzességgel kiállnál, és akár vezetői szerepet is vállalnál. És hát egyik probléma a vállalati paradigmával, vagy a korábbi paradigmával az az, hogy lehet, hogy elhelyezkedsz egy munkakörben, egy cégnél, de hogy nagyon kevésszer van az, hogy tényleg hiszel abban az ügyben, amit a cég képvisel. Vagy lehet, hogy az elején hiszel, de aztán már nem hiszel benne évekkel később. És ez a legfontosabb dolog, ami az emberre motiválóak hat. Ez egy belső motivátor, úgy is mondhatnánk, hogy ez ad értelmet az életünknek. Amikor valaki a küldetésért vagy az ügyért tevékenykedik, akkor az egész élet egy teljesen új értelmet nyer. Az ember tudja azt, hogy milyen irányba akar menni, és mi az ő személyes küldetése, az út az rengeteg motivációt fog adni. Ezen az úton tudod igazán kihasználni az erősségeidet. Az erősség definíció nagyon egyszerű, jó vagyok benne, tehetséges vagyok benne, és feltölt energiával. Ez azt jelenti, hogy ha elkezdek egy tevékenységet, és befejezem, akkor a végén több energiám lesz, mint amikor elkezdtem. A flow-nak is nevezhetjük ezeket az élményeket. Biztos mindenkinek voltak már ilyen flow élményei. Na hát az lenne valahol a cél, hogy minél többet legyen az ember ezekben a flow élményekben. Ezt Csíkszer Mihály tanulmányozta egyébként, ő egy magyar származású pozitív pszichológus. És azt találta, illetve vannak erre egyéb kutatások is, hogy az emberek mindössze 30%-át használják ki az erősségeiknek, átlagosan. Ami egy röhelyesen alacsony szám. Nagyon-nagyon kevés. Pedig ha belegondolunk abba, hogy a fő motivátorainkról beszélünk, és ezekben a dolgokban vagyunk a legjobbak, akkor óvatatlanul elgondolkozunk rajta, hogy oké, de hogyan tudnék többet ezekből használni? Hogyan tudnám jobban megismerni és kiaknázni a bennem lévő kincseket, a bennem lévő erősségeket? És ha valaki megtalálja az irányát, és megtalálja azt, hogy mik ezek az igazi tehetségei, akkor egy sokkal, de sokkal motiváltabb és feltöltöttebb állapotban tudja végezni a hivatását vagy a tevékenységét. És van egy harmadik fontos pont, az pedig a szolgálat. Ugye nagyon sok olyan vállalat van a mai világban, aki profitorientált, és a pénz az elsődleges. Ott van a gyönyörű szép vállalati kézikönyv, meg értékrend, meg kódex, hogy a fogyasztó az első, meg mindent az ügyfélért, de gyakorlatban meg nem így működik. Tehát, hogy nem így hozzák meg a döntéseiket. Ugye ez is egy ismerős szituáció. A szolgálat paradigmának a lényege az, hogy először hozok létre valamilyen minőséget, valamilyen értéket, amiben benne van a szívem, lelkem, mindent megteszek, hogy az ügyfél, a kliens, vagy akárki, aki az én termékemet vásárolja, az maximálisan elégedett legyen, és utána cserébe ezért a minőségért, amit én átadok neki, ezért cserébe fogok pénzt kapni, anyagi bőséget kapni. És egy érdekes kérdés az sokszor, hogy hallom több embertől is, hogy nem lehet megélni az álmaimból, meg abból, amit szeretek. És ha valahol belegondoltok abba, hogy ha olyasmit csinálsz, hogy hiszel benne maximálisan, és erősségeket használsz, amiben jó vagy, tehát abban vagy a legjobb, motiválólag hat rád, feltölt energiával, és ráadásul még adsz valami olyan értéket, amire aztán jönnek a visszajelzések, hogy hú, hát ez tök jó, ez nagyon jó, és nagyon sokat használt nekem. Gondoljatok be, hogyha ez a három megvan, akkor milyen lehetőségeid vannak az anyagi bőség terén, a régi paradigmához képest. Amikor pénzért csinálod, biztonságért csinálod, és elvárásokból csinálod. Amikor valaki erre a három dologra rátalál, ennek a három dolognak a metszetére, akkor nem csak az a fajta motiváció vagy boldogság van meg, hanem előbb-utóbb az anyagi bőség is be fog áramlani az életébe. Olyan módokon, amiről nem is gondolnátok, hogy lehetséges. Ez az egyik kulcs ennek a dolognak, hogy most, amit gondolunk, hogy milyen módokon tudunk megélhetést teremteni az életfeladatunkból, az köszönöm viszonyban nem lesz a valósággal, ezt biztosan állíthatom. És hát van még egy tévhit, egy fontos tévhit, azon kívül, hogy nem lehet megélni az életfeladatunkból, az pedig az, hogy meg kell keresnünk az életfeladatot, és valójában nem meg kell keresnünk, hanem össze kell raknunk. Tehát ez olyan, mint egy ilyen puzzle. Olyan vagy, mint egy ilyen puzzle doboz, gyönyörű szép hasonlattal, és akkor így nyúlkálsz magadban, veszed ki a puzzle darabokat egyre mélyebbről, és összerakosgatod őket egy képén. És általában az a probléma, hogy nagyon kevés időt szánunk arra, hogy akkor leüljünk egyszer, és elővegyük azt a puzzle-t, és elkezdjük kirakni. És ha egyszer az ember ezt megteszi, rászán egy napot vagy felet, akkor óriási felismerések lehetnek, vagy jönnek ki. Ugyanis ez a kis puzzle-ke már most bennetek, itt, hogy ültök, ott van
valahol, valamilyen mélységben, és a megfelelő kérdésekkel, technikákkal, gyakorlatokkal néhány óra alatt ki lehet rakni az asztalra. Tehát mindenki ebben a pillanatban tud magának egy olyan irányt találni a hivatásával, ami mentén el tud indulni. Ezt a néhány órát kell mindössze rászenni.